Ha egy gyermekben megszületik az a felismerés, hogy a felhőtlen szórakozáson kívül is létezhet komoly játék, erős késztetést érez arra, hogy edze magát azért, hogy jó játékossá váljon. Kitartóan fejleszti a képességeit, míg végül egész testét és lelkét a jégkorongnak szenteli. Ez a folyamat nem hetekig vagy hónapokig tart. Éveken, évtizedeken, talán egy egész életen át. Ez az életérzés határozza meg a játékot. A játékos gyermekből professzionális felnőtt lesz, aki egy egész nemzet álmait válthatja valóra. A szurkolókkal együtt éhezi a győzelmet. 2009-ben, hosszú várakozás után a magyar nemzeti válogatott a világ elitjével mérkőzhetett meg. Majd újabb 7 év múltán a csapat ismét a legjobbakkal küzd, immár sokkal tapasztaltabban, nagyobb tudással és az ifjú generáció erejével. That's the identity that we're gonna be. That's us. We're not a passive backup team. We're in their fucking face. Nyomon követtük a magyar jégkorong válogatott menetelését a 2016-os Szentpétervári világbajnokság felé. Hosszú út volt. Kitartó edzések, komoly kihívások, áldozatok tarkították. Ami a legfontosabb, már nem az volt az álom, hogy játszhassanak a legjobbakkal, hanem az, hogy a legjobbak közé tartozzanak. Elit válogatottá válhassanak. A jégkorongba vetett hitükkel érték el azt, ami csak lehetséges. 98-ban még a C csoportból kerültünk fel a B-be, és gyakorlatilag 10 évvel később pedig még egy osztályt tudtunk ugrani, tehát 10 év alatt 2 osztályt ugrani, az a jégkorong világban páratlan. 2-1 ellen! Vajon elmegyünk-e? Ladányi, jó passz, ott az itt! Megvan! Vasvárton belövi! A magyar válogatott feljut a legjobbak közé! Természetesen a legnagyobb emlékképem az az utolsó gól, amit a Balázsnak a nagy passzából üres kapura szinte be tudtam ütni, és ezzel eldöntöttük a feljutást. Sokat játszottunk mi együtt a Balázssal, és ismertük, én úgy gondolom, egymás gondolatát is. Tudtam, hogy hol fog jönni, és hogy hol fog jönni a passz, nekem csak arra kellett koncentrálni, hogy azt beüssen. Van benne valami. Szent Louis Stanley kupa győztes, világkupa győztes. Újabb lövés, ez már beakadt. Hozzáért szerintem Shane Doan vagy Martin St. Louis. És Horkov közben nem lő, hanem passzol. Úristen, mekkora gól volt. Hát az ember feletti, amit Fischer lőtt. Sokan azért, tehát a csapatból 1-2 ember volt csak, aki hasonló szinten játszott akkoriban a szezonban, és sokan nem tudták azt, hogy milyen lesz az, hogy ilyen sebességgel játszani gyakorlatilag minden mérkőzést. Testközelből megészlelni, hogy tényleg mi az a szint, amin egy ilyen NHL-es játékos, top játékos játszik, azért az teljesen más volt. Nagyon gyorsak voltak, sokkal gyorsabban gondolkoztak, mint mi. Gyakorlatilag elnézést kértek tőlünk, hogy annyi lett az eredmény. Egyelőre nincs meg, Brick hozza el a korongot saját kapuja mögül. Vas János támadja, most indul le Odrobnyi, Brick jön. Les! Nem les? Nem, megy az be! A tavalyi lengyelek elleni feljutás eldöntő mérkőzés, az én úgy gondolom, hogy egy olyan emlék marad mindenkiben. Ugyanúgy meg kell dolgoznunk a sikerünkért, és tényleg egy nagyon kemény munkával tudtunk oda eljutni megint, ahol vagyunk. A legszembetűnőbb különbség az az, hogy befiatalodtunk. Én a 36 évemmel már itt szinte nagy öregnek számítok. Nyilván sebességbe a srácok most már sokkal közelebb járnak az elithez, mint mondjuk mi. Fiatalok szépen kezdik kiszorítani az öregeket. Ahogy ennek minden nagyobb hoki országban a rendje van, most kezd el Magyarországon is ez elindulni. Amikor sípot hallotok, akkor fog indulni a csatár, tehát kezdésre annyi időt hagyjatok nekik, hogy ti megcsekkeljetek, lendületből támadást elengedjük, utána hallani fogtok egy sípszót. Erre a sípra ez a 2 ember mélyen fordul, gyertek egészen mélyre, vissza erre 2-1-re, megint csak erre a sípra, ez a korong az aktuális korong, érkezik a 2 backcheckelők, védekezett egy hátvéd.
Finnországban játszó Sebők Balázs a csapat oszlopos tagja. Neki köszönhető a lengyelek elleni győztes pont. Tudja, hogy a világbajnokságon való részvétel komoly lehetőséget jelent, és tisztában van a hatalmas felelősséggel, valamint azzal is, hogy miért fontos a hosszú és alapos felkészülés. Ez egy nagy felelősség, hogy az ember úgy játszon egy válogatottba, hogy azt elvárják tőle a szurkolók, és ahogy ezt a világbajnokságot azért rengetegen fogják itthon is követni, és legyen az felkészülési meccs vagy a csoportos VB, mindig ugyanolyan felelősségteljesen kell viselni a címeres mezt, úgyhogy ez ugyanígy lesz ezen a világbajnokságon is. A jégkorong kemény sport, komoly veszélyekkel jár. Egy térdsérülés hetekkel a megmérettetések előtt befolyásolhatja a csapat sikerét. Igazából a térdem most már egész jól van, tehát nyilván még kicsit inkább fejbe kell ezt elfelejteni, hogy erre ne gondoljak ütközéseknél és más szituációknál. Megint rossz irányba fordultam, az nem tudom miért. Kifelé fordulok, nem befelé. Amelyik irányba mész, tudod, ugye palánk felé, vagy erre seggel fordul. If you're a good coach, you're never ever satisfied. You know, until you win in the end when it counts, especially. And you know, but it takes time to really kind of get the guys to understand, you know, what it's going to take to be successful. But you know, still the competition that we've seen to this point is going to be a lot stronger in the tournament. We just want to play effective. We want to play simple. We quite obviously we want to win. That's going to be the most difficult challenge. And if we play the way that we've seen the progression of the team to this point, we'll give ourselves a chance. Our team going to a tournament, playing against countries we've never played against before, is the belief and the trust that the guys are capable of doing it if they play the right way. And you know, I mean, that's just something that normally you can't develop in 4 weeks of camp. That's something that it takes 8 or 9 months. You're coming down like almost between the dot. You can just bank a few and change size and out we go. Coming back here like this to the point, and it's the same, same idea. There's still areas of our national team, men's team, that slowly are going in the right direction. Because in any national team program, things don't change overnight. They don't change in a year. They don't change in 2 years. It's a 5 to 10 year process. Egy erős kezdést követően, amely során Magyarország 2 egymás utáni meccsen Budapesten és Bécsben is legyőzte az osztrákokat, a csapat visszatér a tüskecsarnokba, hogy Szlovéniával mérkőzzön. A szakvezetés változtatott a felálláson a legutóbbi osztrákok elleni mérkőzéshez képest. Az első harmad első felében fölényesebben játszottak a szlovénok, de a harmad közepétől kezdve kiegyensúlyozott volt a küzdelem. Mindkét csapatnak voltak helyzetei, de találat nem született az első 20 percben. A második harmad eleje felé a frissen beálló Hetényi Zoltán hárított egy kapura lövést, de Pretnár ismétlését már nem tudta. A szlovének vezettek 1-0-ra. A harmad további részében agresszívan küzdött a magyar válogatott, ám egyenlíteni nem sikerült. A harmadik játékrész elején válogatottunk a legjobb formáját mutatta.
ám mégis a szlovének szereztek újabb találatot. A szlovén válogatott nem tűnt fáradtnak, ekkor már érezhető volt a behozhatatlan különbség. Magyarország időt kért 40 másodperccel a játékidő vége előtt. A 3-0-ás végeredményt a szlovének üres kapus góllal állították be. Mindenki golfozott már. Baluk? I follow you, just go. Jancsika, mint a gangster, lehúzta és nem szól, nem? Kapunk ki szétütőhordókat? Persze. Még ezt a házat nagyon nem tudták, hogy mi jövünk, tehát lehet útban lesz nekem, amikor ütöm meg a labdát. A kemény mérkőzések és az intenzív felkészülés hosszú hetei után néhány játékos úgy döntött, hogy rövid időre a jégpályát valami melegebb környezetre és egy kevésbé durva sportra cseréli. A Pannonia Golf Klub meghívta őket egy gyors talpaló golfoktatásra. Egy-két ütés gyorsan demonstrálni, és akkor utána... Most figyelj! Azt nem is áll. Jó, addig nem megyek el, ami 200-ig elmegyek. Kiküldi a világból. Nem, soha. Nekem ez egy ilyen. Várjál. Terbócs István, a válogatott keret egyik legifjabb tagja, komoly esélyt kapott a felkészülés során. Ez egy hatalmas lehetőség számomra, hogy a VB-re felkészülő csapattal lehetek most itt, és akár be is kerültek a csapatba, hiszen ez egy pozitív visszajelzés számomra, hogy jó úton haladok, még tavaly juniorban játszottam. Én vagyok az egyik legfiatalabb, az nagyon stresszes feladat, sok idős van, akinek meg akarok felelni. Ez a magyar válogatott és felnőtt, úgyhogy helyt kell állni. Azt a mindenit! Azt figyeljétek! Majdnem 100! Ha elengeditek, akkor kell, hogy koppanjon, tehát a csuklónak nagyon lazán kell. Lejjebb? Így, ezen a párnán kell, hogy üljön. Amúgy illik kiabálni ebbe a sportba? Hári Jánosok eltört A felkészülési időszak közben Hári Jánosnak, a válogatott egyik kulcsemberének megsérült a bal karja. Néhány órája kapták meg a rossz hírt, miszerint nem lesz képes tovább folytatni az edzőtábort, így kénytelen kimaradni a világbajnokságra készülő keretből. Így megjött az MRI válaszom, ez egy rossz érzés volt egyértelműen, de ezt el kell fogadni és a következő dolgokra koncentrálni. Pont tegnap volt egy év, hogy fűtöttünk. Sajnos ez benne van a sportban, és tényleg csak egy jó felkészüléssel nyáron a következő szezonra tudok koncentrálni. Ezen a héten még itt vagyok a társakkal, egy kicsit itt elhülyéskedek, meg biztatom őket az edzések után, utána majd megyek haza és elkezdem a nyári felkészülést. Itt vagyunk, állj meg! Egy játékosnak mindig ez azért egy nagyon jó dolog, hogy kikapcsoljunk egy kicsit fejbe és olyan dolgokat csináljunk, amit egyébként nem szoktunk, úgyhogy tényleg ennyi stressz alatt, ami most nekünk van. Ez egy nagyon jó dolog volt, hogy mi el tudtuk idejönni golfozni, és a golf maga nem annyira ment, de egyébként tényleg nagyon jól ki tudtunk kapcsolódni, és nagyon jól elszórakoztunk a többiekkel. Kiütöttek ki a green!
ahogy edzel, úgy edzed a meccsédet, és ugye van ez a mondás, úgyhogy tényleg próbálunk olyan keményen edzeni, hogy a lehető legjobbat tudjuk utána nyújtani meccseken is. Ugye ahogy közeledik a világbajnokság, mindenki egy kicsit feszültebb lesz, és izgatottabb, úgyhogy ez nálunk is most másképp tényleg nagyon. Nem azt mondom, hogy feszültek vagyunk, de izgatottan várjuk, hogy elkezdődjön a világbajnokság, és a csapat is most már mindjárt kialakul, ugye még 5-en fognak kiesni. Tényleg mindenki próbálja lehető legjobbat nyújtani, hogy aztán ott legyen a végső keretben. Most jönnek a kazakok pénteken, aztán pedig az oroszok szombaton, és mind a kettőt nyilván meg szeretnénk nyerni, úgy is próbálunk játszani. Két olyan erősségű csapattal is játszunk, akik alcsoportosok. Sticking to the plan. Seen it happen a fair amount of times over the last years where we work on things, we work on the concepts like we have here for the last week, okay? And then all of a sudden, we get down or we get scored on or we take a penalty and then everybody forgets what the fuck we're doing. We stay on plan each period, each and every shift. Okay, and the last thing, I want to bring this to your attention because this is a tendency that I'm seeing way too often that's got to change. And that's guys paying attention to what you're being told. Can't use communication as a problem, okay? There's Hungarian and there's English being spoken all the time. But what we see is that after a drill's explained, I always see 3, 4, 5 guys going to the other guys, what do we do? What do we do? Cat, it's got to change. You have to pay attention, fellas. That's your obligation, that's your job, that's your responsibility. Okay? Let's go, boys. Two things. We're going to start hitting the net more here on these shooting drills, okay, and making sure when you have to take the shot. A csapat az utolsó 2 mérkőzésére készül fel. Már egész jól játszottak, de a kritikus terület még mindig a támadójáték erősítése. A vezetés ezen dolgozik, és azon, hogy a szándékukat megértsék a játékosok. Ha gyorsan erősen adod, nem kell komolyan, tök mindegy, hogy jön. Offensive side, because we're not getting enough pucks to the net. That's going to be one of the areas that this weekend, there's 2 games we have, we're going to have to get more pucks to the net. So on the offensive side, guys without the puck, go in. I'm not saying to block because I know you're going to get 2 minutes, but cause separation, give that guy half a second more to get pucks to the net, and we always got somebody going to the net. Okay? Clear? Nehéz lenne megmondani felkészülési meccsen, ugye meg nekik is 5-öt le kell vágni a mostani keretükből, úgyhogy magyaroknak is ugyanez. Mindenki próbálja lehet a legjobbat nyújtani, aztán meglátjuk. Még nem is első számú cél az, hogy nyerjünk, hanem hogy betartsuk a utasításokat, aztán meglátjuk, hogy melyik csapat nyer. A világbajnokság közeledtével egyre erősebb ellenfelekkel mérkőzik meg a csapat a felkészülés során. A játékosok azzal is tisztában vannak, hogy a vezetőségnek tovább kell kurtítania a keretet. Nem csak tehetséges, győzelemre éhes csapattagok kellenek, hanem olyanok, akik mindenben megfelelnek a sportág követelményeinek.
So We give up. No, but we give up match. Yeah, okay, so the top guy, he gets the shooter. The bottom guy, he takes... Yeah, but that's what Rich said. We don't need to take off the pass, take the shot. It takes away their middle guy. Yeah, but what if he just D... walks in here? Tudom, csak ez így, hogyha így megkapja az ember a koronát, és elindul lefele, fölfele. Are you guys willing to do the things for the next guy beside you, okay, by paying the price? Okay? Don't let the fucking next guy down by what you're not doing. Okay? And you know what? Fuck these guys. Let's get at it. Don't give them any fucking respect. Don't give them any time and space. Finish your checks. The progression, we've been getting better. We've been moving pucks quicker. Okay, guys have been in position. Okay? Just remember, one-timers and one-touches. Okay. You guys are gonna start. Jesse, you and Sags, let's get fucking down. One minute and 10 seconds, we're going. Get him on your A magyar csapatot 2500 szurkoló buzdította a kazakok elleni felkészülési mérkőzésen. Mégis 5 perc elteltével zörrent a magyar háló. Don't get fucking tied up with the guy in front. It goes wide. You gotta come and challenge. Hey, as soon as that puck comes to the half wall, you guys, D-man gotta come out and fucking challenge there. Ám a kazak előny nem tartott sokáig. Dudás Jesse körbekorizta a kazak kaput, és centerezését a zicserben érkező Galló Vilmos gólra váltotta. Az első harmad további részében többször is emberelőnyhöz jutottunk, ám csak a harmadik előnyt tudta Sofron István keresztpasszából be nem értékesíteni. 2-1 arányú vezetéssel indultak a fiúk az első pihenőre. A második harmad izgalmasra sikerült. Mindkét csapatnak voltak nagy lehetőségei, és igen gyors játékot folytattak. Feszes védekezés mellett veszélyes kontrákat vezettünk, kétszer zicserbe is kerültünk. A kapusok remekül álltak helyt ebben a harmadban. How hard, especially in the defensive zone, we battle to get fucking pucks out. We gotta get guys fucking committing, paying the price of blocking a fucking shot. Now's not the time to get passive. The guys that are starting, be fucking ready, and let's be fucking aggressive like you were the first 2 periods. So let's go fucking finish them. A harmadik harmad az előzőhöz hasonlóan kezdődött. A kapusok remekeltek a lövéseket védve. A 43. percben Nagy Gergő a palánknak nyomott egy kazakvédőt az ellenfél kapuja mögött, amiből kakaskodás és 2 perces kiállítás lett. 10 perccel a vége előtt ráadásul egy védekezést követően a kazakok 2-1-es állásnál kiegyenlítettek. Később a magyarok büntetés miatt emberhátrányba kerültek, amit ugyan ki tudtak védekezni, de percekkel később Brandon Bochenski végül elkapott egy korongot és Bálizs mellett belőtte.
Hasonlóan az előző estéhez hűséges szurkolók töltötték meg a csarnokot tisztelegve harcosaik előtt, akik Szentpétervárra indulnak a világbajnokságra. Ezúttal az orosz B válogatottat fogadtuk. Az oroszok a tőlük várható gyors játékkal kezdtek. Mindkét félnek voltak helyzetei, de nem tudták értékesíteni azokat. Az oroszok a rájuk jellemző sok passzos játékot mutatták, a magyar blokkok azonban működtek. Kitűnően küzdöttek a mieink, okosan, fegyelmezetten harcoltak, és a helyzeteiket is jól kihasználták. A 11. perc gyönyörű magyar gólt hozott. Nagy Gergő, Kóger Dániel és Kevin Vers nevéhez fűződik, utóbbi lőtte be a léc alá a gólt. 1-0-ra vezettünk. Szinte lenulláztuk az orosz védelmet, ami róluk is elmondható, mégis mi vezettünk. Ötösével dolgozik mindenki, ötösével! Együtt kell dolgoznunk, gyerekek, meg különben kevesek leszünk. We gotta fucking work as a unit. We close down everything as a unit, we fucking go as a unit. We don't give them so much room. We want to be aggressive. I see guys turning away from fucking guys going at the man with the puck. I see fucking guys not committing their fucking bodies when they have an opportunity and waving their sticks or flying by on a loose puck battle. And that's why, hey, we got a 1-0 lead, okay? But if you go and don't change your mindset for the second period, fellas, it ain't gonna fucking last long. Stick to our fucking game plan, right? Keep your shifts shorter. So our fucking leadership group, our older groups, it starts with you guys. You guys got to be the guys that set the fucking tone, and the younger fucking guys will fucking follow, not the other way around. So let's get her going here. Csernomaz szövetségi kapitány buzdító szavai megtették hatásukat. A fiúk rákényszerítették akaratukat az ellenfélre. Ők uralták a pályát. Bartal is visszatette a korongot lövőre Sofronnak, aki nagy gólt ragasztott az orosz kapuba. Jó volt ránézni az eredményjelzőre, ahol ez állt. Magyarország-Oroszország 2-0. Ám másfél perc múlva változott ez a kiírás. Az oroszok kihasználva egy váratlan kiállítást Mamin révén csak hamar szépítettek. Ezt követően Bális kapus helyére Vaj Ádám állt be. Sajnos a 32. percben a periódus közepétől igen célra törő orosz válogatottnak sikerült egyenlítenie. Now here we are, same situation as last fucking night. Let's find a way to fucking win the game as opposed to find a way to lose a game, and that starts by everybody keeping your fucking sticks on the ice, keep making contact, and make the simple play in the hard areas which are between the blue lines, in and outside the offensive zone and the defensive zone, fellas, and we'll be fine here. Az utolsó harmadban már az oroszok irányítottak, láthatóan jobban uralták a teret, azonban a magyarokat sem kellett félteni. Vaj Ádám jó néhány remek védést mutatott be. 9 másodperccel a vége előtt még mindig egyenlő volt a mérkőzés, amikor is a magyar vezetés időt kért. Végül is egyik csapat sem tudott felülkerekedni. Az 5 perces hosszabbításban is sok lehetőség maradt ki, de maradt az állás is. Így büntetőkkel kellett dönteni.
2-1 után a visszavonuló Tokai Viktor kapta meg a lehetőséget, de Szorokin fogta kísérletét. Ezzel az oroszok elvitték a képzeletbeli bónuszpontot. 3-2-re megnyerték a mérkőzést. Tudtam azt, hogy a KHL legjobb kapusa van velem szemben. Mentálisan végigjátszottam a meccset, csak fizikálisan nem, azért a kispadról 65 perc után nem olyan egyszerű ezt a büntetőt elvégezni. Megpróbáltam a régi dolgot, ami eddig mondjuk adott esetben mondhatom azt, hogy bejött, hát most ő eleme nem jött be. Sikerült egy kis hoki történelmet írni abból a szempontból, hogy 2-2-re végződött a hivatalos játékidő, úgyhogy ez újra egy kis piros pont a magyar jégkorong történetében. Play the way we did all 5 games. Okay? And taking the results out of the equation, because when you have a group of, I don't know, what do we still have, 32 guys? And you play the way that you're asked to play, regardless of whether you win or lose, fellas, you earn the respect. You earn the respect of your teammates, you earn the respect from your coaches, you earn the respect from your fans, and you earn the respect from the rest of the countries in the world that you're competing against. And you know what? I was proud of you tonight. We started off slow, but we got our heads back, played the way we asked, and we gave ourselves a chance, okay, to win. Unfortunately, can't take 30 guys. Can only take 25. And I have to let 5 guys go, but you know what? You all deserve it. So it's the toughest choices or decisions that I've had to make, or we as coaching staff have had to make the 4 years that we've been together. It's tough. The guys that we will not be bringing to Russia will explain to you why. Okay? And I would like for those guys that are not coming to see it in not a negative way, but in a way that's going to help you understand what it's going to take next year to give yourselves a better chance. Not just tonight, but the first 5 games are test games, because you see where we started and where we are now, and we want to continue to build out that, and I hope and pray that nobody gets satisfied here, that you're just coming on a trip, because we don't want any passengers. Great job, fellas, from April 4th, today's April 29th, last 25 days. But now it's time, wear fucking country's colors, and we represent our country with the one word that's right up there, respect. Okay? You got something else to be proud of and celebrate, and that's Wesley's first goal. I told a couple guys I haven't had chills scoring a goal in a long time. This one I had fucking chills. So, thanks a lot, guys. Nehéz döntést követően a vezetőség tájékoztatta Terbócs Istvánt, hogy nem jutott be a keretbe. Nyilvánvaló az, hogy a legnagyobb különbség az a merítés és a válogatási lehetőség. Tehát erre a mostani elit világbajnokságra közel 70 ember közül választhatott már a szövetségi kapitány. 2009-ben az akkori elit VB-re teljesen egyértelmű volt 1-2 ember kivételével, hogy milyen csapat fog utazni. A szentpétervári csapatnál a szisztémát erőltették rá igazából a csapatra, vagy úgy találták ki, viszont 2009-ben, meg az előtte lévő években a csapathoz igazították a taktikát. I have to be realistic in the sense that, you know, the depth of our team is not nearly going to be as strong as the top 8 countries in the world that have, you know, 90% of their players playing in the NHL. And those are the best players in the world. So, but I will say this, that on any given day,
And when you're playing 7 teams, 1 game as opposed to 1 team, 7 games, you can always have that that result if you play the right way, if you play consistent from the start of the game to the end of the game, and you minimize taking penalties that eventually create more momentum for the opposing teams. And those are the things that we've really been harping on the guys or preaching to the guys to help build that trust of belief and trust. Hát jó lenne benn maradni, de azért ez szerintem nagyon kevés a realitása, főleg ezzel a szabállyal, ahogy a franciáknak meg a németeknek is most már nem csak egy csapat marad bent, hanem mind a 2. Ha le vagyunk maradva 15 évvel, akkor 15 évvel vagyok lemaradva, csak mi mindig elfelezzük ezt a 15 évet, és azt mondom, hogy 7 év múlva akkor, vagy 5 év múlva akkor nyerjük meg a VB-t. Gyerünk gyerekek, egy ország veletek, a szívünk úgy dobog, mint a tietek, amíg bírja a hangunk, addig ugyanúgy hajtunk. Gyerünk gyerekek, egy ország veletek, a legnagyobbak közt marad a nevetek, amíg bírja a hangunk, addig ugyanúgy hajtunk. Egy nagy esemény közelettével az érzelmek felkorbácsolódnak, ám a csapat megnyugszik, és órákkal a szlovákokkal játszott meccs előtt tartanak egy utolsó megbeszélést. Az első mérkőzés előtti edzésen, ahogy az várható volt, nagy az izgalom és a feszültség. Végül is az A csoportban játszik a válogatott 7 hosszú év után. A szakmai vezetés a kulcsfontosságú területek javítására összpontosít. Rajna véd parádésan! Még mindig ott van a lecsorgó, és most kapjuk meg. Bartal is lemegy a vonalig, de jól csinálja egyelőre! Ott áll, és megvan az egyenlítő gól! Talán be nem, talán vas, a lényeg, hogy bent van. Emberelőnyös találattal Magyarország egyenlít 1-1. Szerencsére a fiúk is elhitték, hogy 0-1 után nem kell itt össze. Most 1-2, mert Szekera gólt lő. A 2-es számú szlovák meglövi a szlovák csapat második gólját. Kicsit megtáncoltatja a korongot is, meg a magyar védelmet is, és gólt lő Szekera. Jaj, most van baj, Lusnyák előtt a korong üres, a kapugolt lő. Lusnyák góljával módosul az állás 4-1. Annak ellenére, hogy a kanadai csapat az egyik favorit és nagyságrendekkel erősebb válogatott, mint a magyar, ugyanolyan intenzitással készülnek ellenünk, mint azt a mieink teszik. All European teams are fast and skilled. You never take a team lightly in this tournament, so we just have to make sure we're ready and prepared and have a big game. It's exciting to play against Team Canada, and teams get up for it. And they always seem to have their best games, so like I said, you can never take a team lightly, and we're going to expect a tough game tomorrow. Well, you know what, they're very structured, they're well coached, they work hard, so they're going to be a formidable opponent, and we're going to be ready to play. We got to find a way to improve each and every time we take the ice, and tomorrow's no different. The international crowds are outstanding, the energy in the building's outstanding, the guys feed off it, they enjoy it, they appreciate it, and these countries that come here and their fans that travel do a wonderful job, and that's what makes it such an enjoyable experience. It's more about us as a group. We want to keep improving on our game, on our systems, on our identity. You know, we have a lot of respect for every team in this tournament, so we're going to come out hard. Amikor meghallottam, hogy benne vagyok abban a keretben, akik játszanak ugye a kanadaiak ellen, nagyon megörültem, hisz kiskorom óta ezeket a srácokat néztem. Velük játszottam a PlayStation-on vagy az Xbox-on, majd amikor az egyik bulipontnál mondjuk a McDaviddel álltam fel, és meg is nyertem a bulit, az számomra egy óriási élmény volt. De Sofron megint zseniális megmozdanatot hajtottat végre. És tessék! Addig dolgozik Sofron a kanadai térfélen, amíg szépítő gól lesz az eredménye. Hetényi véd! Benn van. Sajnos jókor érkezett, ott Scheifele volt, valószínűleg ő. Stone és Scheifele is oda vetette magát, McDavid. Hogy indult el? Át is teszi! És Marchand. És becsorog, rosszul találta el a korongot Marchand. Gól.
és a jobb oldalon van társa. Gól van. Hólé a gól. Egy játék végén rendszerint a vesztes csapat hagyja el először a jeget. Ezt a hagyományt megtörte a magyar válogatott. Megindultan nézte az egész hokivilág, ahogy a magyar szurkolók tisztelektek csapatuk előtt a vereség ellenére. It was fun to watch. It's they're loud and they're standing up the whole time, so it was fun to see. Countries like Hungary have come a long way as far as skill, and these games get harder and harder as the years go on. So it's credit to them. The score might say it was easy, but it certainly wasn't an easy game for us out there. Az, hogy Kanada ellen kimehettünk játszani, ez egy olyan, ami szerintem mindenkinek így egy álma. Gyerekkora óta ugye az NHL vagy Kanada ellen játszani, ez a legnagyobb dolog. Az meg már egy extra álom, hogy az ember gólt is tudott szerezni ellenük. Nagyon jó munkát végzett a Sofi előtte, hogy nyomott, és utána már kiegészültünk abban a pillanatban. Én jobban élvezem azt, hogy többet játszunk és kevesebbet edzünk, ugye mert a meccstől fejlődik az ember, és igazából olyan csapatok ellen játszunk, hogy nem az van, hogy úgy megyünk ki, hogy na akkor ezt meg kell nyerni, hanem úgy megyünk ki, hogy betartjuk a taktikát, játsszuk a legjobbat, amit tudunk, és a következő meccset már meg kell nyerni. A mérkőzést követően a stadion előtt összegyűlt szurkolótábor újra kinyilvánította szeretetét csapata iránt. A játékosoknak és a vezetésnek is jól esett ez a buzdítás. Szinte már kötelességüknek érezték, hogy megszerezzék első történelmi győzelmüket az A csoportban. Pont akkora fejed van, mint neki. Hogy nagyon messze vagyunk, és nem tudtok eljönni, hogy elképzeljük, hogy micsoda áldozatokat adtatok, de köszönjük szépen! I'm very, very, very proud of the guys and how hard they're competing and playing. And it's the passion and the desire from our fan base that we have here that keeps our next game against France. That's the one that we need to win. A két korábbi vereség ellenére a csapat erősen kezdett a franciák ellen, de a végeredmény 6-2 lett. Majd a finnek jöttek, akiket ugyanolyan kitűnő játékkal megizzasztottunk, mégis ők nyertek 3-0-ra. Ezután következett egy másik nagyágyú, az Egyesült Államok. Lejön a korong, és az ismétlés Sarauer részéről nem kerül be. Foligno 1-1 gólt lő. A Columbus csapatkapitánya, vigyázdi, becsúszik. 5-0. Kapura lövésben. Hopp, Sofron! Végre megvan. Sofron ér oda a kapu előterébe. Well, it definitely wasn't easy. I mean, they're obviously a very hard-working team. They play well defensively, so they pack it in tight and don't give us much. But 0-0 going into the second period, so I think kind of like yesterday's game, we try to grind them down and outwork them and try to produce some goals. Úgy érzem, hogy most már tényleg annyira megközelítettük ezeket a csapatokat is, hogy egy igazán jól alakult napon, ahol tényleg jobban kijön a lépés, akár meg is tudunk szorítani vagy verni egy ilyen csapatot. Rengeteg ilyen meccs kell a lábunkba legyen, hogy tényleg hogy ne az legyen, hogy eldobáljuk a korongot. Nekünk egy sorsdöntő mérkőzés van, ahol a bemaradásra fogunk játszani. Győzelem nélkül halvány reménnyel indultunk a fehér oroszok ellen. Ha nyerünk, van némi esélyünk az A csoportban maradásra. Fehér orosz meccsre úgy mentünk ki, hogy ez az utolsó esélyünk, hogyha mi szeretnénk bennmaradni az A csoportba, úgyhogy tényleg ugyanilyen mentalitással is mentünk ki a jégre. Bevágódik középre a korogott a lövőhelyzet, gól! Megszerezzük a vezetést a Nagy Gergő góljával! Nagyon jó hír ez. Mi több gólhelyzetben vagyunk! Na most lesz baj. Nagyon szép visszazárás Sarauertől, és már jöhetünk vissza. Vas János ütőjén van, Sarauer gól! Ember hátrányos gól! 2 másodperc volt még a kiállításból. No de nézzük ezt a meccset. Aj, de gyorsan kapunk. Most Márton ütője alatt elcsúszik, itt Stepanov odébb tudja kotorni, és Tipsic nem tudja megállítani, és kapunk egy gólt belőle. Gavrusz. Egyenlít Fehér Oroszország. 4 magyar indulatnak, és ott a szóló lehetősége. És gól! Sebők belövi! Megint vezet Magyarország!
leghúzamosabb ideig nem lőttem gólt, mind a bajnokságban, ugye a filmbajnokságban, mind utána ugye a VB-n nyilván egyet se. Láttam, hogy korongot szerzünk, és csak sprinteltem a kapu felé, kaptam egy nagyszerű paszt, utána felnéztem, hogy hol a kapus, óriásit pattant a koronga az ütőn fölött. Hál' Istennek sikerült kontrollálnom, és egy gyors mozdulattal elhúztam balra, aztán pedig becsuktam a szemem és előttem. Galló tovább viszi, Galló még, és bent van! Galló is lő egyet, megint 2-vel vezetünk! Megpróbálja Stassos tenni, megint sikerül kiütni, és ez most már meg lesz. Ha be se megy, az se baj, de bemegy! Bemegy, micsoda csattanó! 3,8 másodperccel a vége előtt bemegy! Egy fantasztikus érzés volt, hogy ugye még az előző 4-5 meccsen ugye csak a szurkolóktól hallottuk a himnuszt a meccsek végén. Most tényleg a hangszórókból is az szólt, és együtt tudtuk énekelni, úgyhogy nekünk is egy nagyon fontos dolog volt, és egy nagyon jó érzés, hogy vissza tudtunk valamit adni a csodálatos szurkolóinak, akik kijöttek egészen Szentpétervárig. Hihetetlen, amit ma produkáltunk ettől egyig, kapustól, hátvédtől, csatártól, és igenis megint megmutattuk, hogy fel tudunk állni a padlóról, és igazi magyar betyárok vagyunk. Bartis Istinek jól átigazították az órát. Szökik a mána! Sokkal szebben néz ki. Be van kapcsolva? Így várnak csodák, hajszolt kutyák futnak, az út menti fognak. Ezt vágjátok ki, meg barátnők van, meg feleség. És akkor jön a magyar csapat! Számoljuk szépen végig! Hányat lőttünk a fehér oroszoknak? 1, 2, 3, 4, 5, Úgy van! Jó van, Malú! Először is köszönjük szépen, tényleg fantasztikusak voltunk minden meccsen, úgyhogy... That's why we came here. That's exactly what they're going to do for you the last game against Germany, and köszönöm szépen for... You guys ready to go out and do it again like you did the other night? Yeah. Okay. We have to keep our emotions in control, but at the same time say, fuck you guys. Fuck the Germans today. Okay? Get in their face. They don't like getting fucking kicked. Okay? US last night, there was shit going on after every whistle. If there's any shit, just make sure all 5 guys are in there supporting each other. You guys start here. Miután megnyerték előző mérkőzésüket, a válogatott megőrizte a bíri reményét, hogy elkerüli a kiesést. A felső osztályban maradáshoz azonban le kell győzni a szintén sikerre éhes németeket. Bartal is, az ő sebessége az jó. Átsorog a korong! Gól! Sopron lövésével megvan a vezetés! Ezt már nem tudta kihagyni. 1-0 ide! Nem fogunk nyerni! Ne választjuk a könnyebbik utat! Just 40 minutes! 40 perc, bazd meg! Kemény meló! Gyerünk! Életünk meccse lehet, bazd meg!
20 perc egész kibaszott szezonból, bazd meg, húzzuk meg! We're in this situation here, fellas, to give ourselves a chance to win. And we're not going to win if we don't get our fucking feet moving. And the guys without the puck can't be standing there and watching the guy with the puck. They got to be moving to spaces as options for the guy with the puck. Okay? Any questions? Let's go. Brown lövéssel lejön Rajnáról. Egyre nem találjuk a korongot, most van baj, gól! Az jó! Wirtz gól! Wirtz elengedi a kékről, és bevágódik a német kapuba. Ezt a mindenit! Hogy küzdöttünk pedig, te jó Isten, belevetődtünk mindennel, fejjel, lábbal, kézzel, ahogy csak bírtuk. Rest, guys. It's the experience being here. We'll see whether or not we're going to be back here next year tomorrow. Good job. I don't want to say great job because it was a great job, fellas. You'd be in a better position to ended up. But the fight and the effort was there, the commitment was there, and that's all you can ask. Congratulations and regards to that. Nyilván most ilyenkor lehetne fogni, hogy a franciák rosszabbul játszottak azon a meccsen, amin aztán végül is eldőlt, hogy kiesünk, de ezt nem szabad eljük fogni, mert volt nekünk is 7 meccs. Nagyon-nagyon rossz érzés ott, hogy kiestünk. Ugye nyilván nem úgy mentünk ki mi a VB-re, hogy mindenkitől kikapunk és simán kiesünk. Ha ezzel a mentalitással mentünk volna ki, akkor tényleg semmi esélyünk nem maradt volna. Ha valaki elmélyül a jégkorong világában, megtapasztalja annak fájdalmait is. Nem mindig a végeredmény számít. Az igazi sportembert az jellemzi, hogy újra és újra fel tud állni, és azon dolgozik, hogy jobb eredményt érjen el. Előfordul az is, hogy egy vereség láttatja meg az igazi bajnokokat. Végül is nem az a fontos, hogy hogyan győztek le, hanem az, hogy a vereségből hogyan tudsz felállni. Rosszul esett az egész csapat számára, hisz abban a hitben voltunk, hogy sikerül benn maradnunk a következő évre, de én úgy gondolom, hogy ezzel nincsen semmi gond, hisz most jutottunk fel egy elég hosszú ideje újra ebbe a csoportba, és még több csapatmunkával több is kihozható belőle, és legközelebb biztos, hogy benn maradunk. Nem sokan hittek bennünk, mindenki azt mondta, hogy kimegyünk, és akkor majd tisztes helytállás, azban mindenki elégedett, úgyse fognak nyerni a srácok meccset. Amikor a jégre lépünk, akkor úgy érzem, hogy ők se földön kívüliek, tehát ugyanolyan korcsa van rajtuk, ugyanolyan bot van a kezükben. Magasabb szinten vannak, de nem különb emberek, ugyanolyanok, mint mi, csak sokkal többet dolgoznak, nekünk ezt kell behoznunk, és szép eredményeket lehet elérni majd a jövőben. Úgy érzem, hogy most vagyunk erre eljében, és a következő 3-4 év lehet az, ami kicsúcsosodhat a számunkra. A jégkorongjátékosok is tudják azt, hogy az utat a csúcsra kemény munkával, a képességek elszánt fejlesztésével kövezték ki. Azt is tudják, hogy az ajándékba kapott tehetséggel ebben a sportágban is jól kell gazdálkodni, hiszen ők képviselik nemzetüket, és a játékuk alapján mutatják meg, kik is ők valójában. Többet tettünk le oda az asztalra, mint bárki elvált volna tőlünk. Jövőre sikerül úgy játszanunk a Divízió 1-ba, hogy ismét vissza tudunk jutni. Van nekünk hova fejlődni, de annyi potenciál van a mostani fiatalokban, akik ott voltak a VB-n, és akik még esetleg most kiestek, hogy vissza fogunk térni az alcsoportba, és 5 éven belül mi oda is fogunk tartozni.